Csírahiány kezelése mindössze néhány nap alatt? Ha te is hasonló problémával küzdesz, tarts velem, és megmutatom, hogyan is oldottuk meg. Páciensünknek csírahiány miatt hiányzott mindkét felső kismetszőfoga. Ez nem csak esztétikai gondot jelentett, hanem a beszédben és a reagásban is nehézségeket okozhat, így érthető volt, hogy szeretett volna ezen a helyzeten javítani. Első lépésként egy állapotfelmérés keretében megvizsgáltuk a fogait, és panoráma röntgenfelvételt készítettünk, majd nyugodt környezetben átbeszéltük a lehetséges megoldásokat, és mivel az érintett területen a csontkínálat nem volt megfelelő a fog beültetéshez, a fogászati híd irányába indultunk el. Ezen belül egy speciális megoldást, úgynevezett Maryland híd fogpótlást javasoltunk. Ennek lényege, hogy válaszcsiszolás helyett a fog hátsó felszínén, szájpadlás felüli oldalon fájdalommentesen készítünk egy apró üreget, mint hogyha tömést csinálnánk. A páciensünk nagyon örült ennek, hiszen sokkal kevesebb foganyagot kellett lecsiszolni, így a megoldás sokkal kíméletesebb volt a fogai számára. A következő alkalommal fájdalommentesen előkészítettük a fogakat, gyorsan és kényelmesen lenyomatot vettünk az orálszkenner segítségével, majd egy ideiglenes fogpótlást készítettünk, hogy védjük a fogakat a következő fázisig. Néhány nap múlva el is készült a hídpótlás. A próba után gondosan beragasztottuk, és végeredményként egy gyönyörű természetes mosolyt kaptunk, amely újra visszaadta a páciensünk önbizalmát. Mindezt gyorsan, fájdalommentesen és válaszcsiszolás nélkül értük el. Ha te is szeretnél hasonló esztétikus és innovatív megoldást, keres és jelentkezz hozzánk egy ingyenes állapotfelmérésre.